maszkot felveszünk, akkor arcot cserélünk, és ezáltal önkéntelenül is próbálunk úgy viselkedni, ahogy az adott mozban hát elvárható, vagy ahogy mi gondoljuk, hogy kellene viselkednünk. Az itt kiállított arcok közül hát Pécsi Nellinek és Nagy Attila Mokinak a maszkjai egyfajta szakrális szimbólumként is értelmezhető, lévén, hogy univerzális, mindenki által átélhető érzelemdarabok ezek, mégis rendkívül személyessé teszi őket az, hogy kendőzetlenül vallanak arról, hogy az alkotójuk megélte az adott érzelemdarabokat. Ezeket markánsan egészíti ki a harmadik alkotó, Mellís Dezső. Az általa készített képek kissé távolabbról indulva objektíven csípik végül nyakon a lélek hullámait. Még némi költészet, és akkor elérünk a teljességhez. A testekről leolvasható versek közösségi alkotások, tulajdonképpen darab a közvetlen gyakorlati megnyilvánulásai. Tovább nem is nagyon szeretném szaporítani a szót, cseréljünk arcot egy rövid időre, és ezáltal talán hozzá önmagunkhoz is közel kerülhetünk. Még azt a két verset, amit itt olvasható, azt felolvasnám, ezeket a közösségi alkotásokat. Elsőként a kintebbi testről. Komolyan mondom, a hajam kibontom. Nem bírom, elrontom és elbaszom, mint szikra perceket, miket lerobbant az ünnepszekere. Hányatva fut a prérin, miért akarod felborítani a rendet? Nehéz ügy, és akkor jön a tavasz, kipattan a rügy, mi márciusra érleli a hangulatot, fornak a szoknyák és lebbennek feléd, illatok vonnak köréd fénylő glóriát, csillagorgiák kikötöztek, csöpög az infúzió, ne aggódj, belenyomják a seggedbe az injekciót, ne aggódj. Jön a nővér, és eloszlatja a vágyat, hogy a végzet irányít, és a hajnal felkelsz, eszel, ülsz, élsz, alszol, felkelsz, eszel, dolgozol, élvezel, besokalsz. Megfogod a faszom és élsz, vagy te tudod, milyenre meghalsz. Vagy csak vegetálsz az ágyvégeken, tenyészik a jég, határán hálók, hálózsák nélküli szerelem, szőke barbik, barna kenek, csak téged védelek. Nem voltak mások, csak csalfa mámorok halmába fúródó éles életek sikoltva kötözik magukat az alkohol égő birodalmaiba, szédítő végtelen homály átszáguló, soha véget nem érő nazális gambionok sűrűjében vergődő szénmolekulák, segből kivolló kulák, egzisztenciális magaslatában tényfelő, kémforos ideák csúcsán húzó eszenciák. Elveszítjük az egyszerű szavakat. Hát ez volt. Akkor most a hozzánk közelebbi. Szóltál Venezuelában, de nem hallottam. A halottan kopogott az ajtón, hol kibeszáll a felvilágzó életkedved, elszáll a jókedv, stagnál, de csináljuk meg együtt. Spirituális vezetőm légy, elszállt egy légy, szívem egy marékkal, miben megjelenik az ősök földje, a holnap kenyere, egyere-petyere, nohát, te csak szélsőséges vagy, nem vagy fasz. És akkor elszáll az agy, dobban a föld, a pasztel ködöség pulzál, a pupillád végtelen táncot jár a féktelen lényekben. Rosszat csináltál, tudod, büntetlek. Hányok egyet nézek és kitüntetlek, a vörös föld szavával, mi tisztán éget, épít a láng, bár furcsa koronában köréd. Már csak az ital volt csekély, az első éjszaka nélkül. Az volt kevés, nem marad más, csak a halálra evés. Mi felborít birodalmat, lányterem, ez egy verem, mert Isten közvetlenül megtapasztalható. Ha-hó, van, aki nem csípősen szereti. Ennyi. Lehet attól még a gondolatod is. Kibontod a hajad és gondolálod is, sejtjeit magjában világít az éjsívű tintája, a szemedbe fúródik, vakít és tántorod, utolsó fátyolosdal ad egy akkora maflást, hogy észhez téríted magad.